Csókolom, Lancika. Csókolom, Irmos. Ne haragudjon, hogy késtem. Nem tesz. Tudja, a kis unokámat vittem haza. Megrendeltem a kávét. Köszönöm, drága. Meséljen, mit csinál a kis unoka? Jó, aranyos, képzelje. Azt mondja nekem, mama. Rendesen még nem megy? Hogy rendesen? Miért a magáé mit mond? Az enyém azt mondja, hogy nagymama. Na és? Az enyém viszont tisztán szépen kimondja, ha éhes, hogy kávé. Az már valami. A miénk, ha éhes, akkor azt mondja, kérek szépen kávét. Persze az én kis unokám nem csak a kávét tudja kimondani, hanem azt is, hogy tea. Miért ne tudná? Ugyanannyi idős, mint a miénk. Ő is 2 éves. A miénk, ha teát kér, rendel hozzá pirítóst, vagy lágytoját. Attól sem így ez a kedve. Hűha, de képzelje, Lancika, a kis unokám megismeri az utcán az apja autóját. Azt mondja, papa, autó. Ez igen. A miénk hozzáteszi, hogy zsiguli, 4 hengeres, 1500 forint. És ha látna, milyen boldog, amikor beülteti az apja, megfogja a kormányt. A miénk nem csak megfogja a kormányt, hanem kormányoz, és sőt, kiteszi az indexet. A miénk, képzelje, már kezdi énekelni az anyja után, hogy poca, poca, tarka. Egyedül nem megy? Mi az, hogy egyedül? Kíséret nélkül. Amíg úgy éneklik egyedül kíséret nélkül a poca-poca tarkát, amíg a szomszédba is hallják. Jó, rendben van, de azt azért még el akarom mondani, hogy az enyém, illetve a miénk már kezdi ismerni a betűket. Tudja, melyik betű az A, a B, a C? Lassan már össze is olvassa, mint a miénk. A miénk tudnélik, megtanul egyedül olvasni. Olvasni egy 2 éves gyerek. Miért? A maguké még nem olvas. Sajnos, a miénk még nem olvas, az csak ír. És tudja, mit ír? A kandidátusi diszertációját. A hidegen hengerelt vékony rétegek amorf fizikájáról, amit kiadnak angolul, németül és hollandul. Erre nem valamit. Nem tudok, Irmuska, maga most nagyon ideges. Amióta nagymama lett, olyan ingerlékeny. Nem vagyok ingerlékeny, csak nehezen tűröm, hogy maga folyton rám licitál az unokájával. Szinte már azt sem merem megemlíteni, hogy az enyém, ha meglátja a labdát, püff, belerúg a kis lábával. Csak az egyik kis lábával? Kicsoda? Miért tudnélik? Abszolút 2 lábas. Nem, a maga unokája nem 2 lábas, hanem 3 lábas, és 5 feje van, és 9 orra, meg 8 füle. Meg tudja, Loncika, még milyen van neki? Egy ostoba, szenilis öreganyja. Most fizetette mind a 2 kávét.